fekül, és te? Úgy értettem, hogy nézek ki. Mint egy ingatlan ügynök. Nem, hanem mint egy profi. De te olyan vagy, mint Noah. Helyes! Ez a Noah jelmez minden pénzt megér. Noah, ez nem játék. A City Ritmus cikket ír a fiatal média fejekről egy profi fotóssal. És a profi ruhámhoz jár a profi készfogás. DJ, ez a készfogás egy profié, akit komolyan kell venni. Ó, nem! Ez egy cirkuszi erőművészé, akinek lazítania kell. Ne törődj Herkulessel, azt hiszi, ez a fotózás nagy dolog. Hát akkor most újat mondok. Ez egy lehetőség, hogy az olvasóink belelássanak a kulisszatitkainkba. A nénikém már helyet csinált a képnek a falon. Nelson bácsit váltom le, aki harmadik lett a hotdog evő versenyen. Képzeld el, 23 hotdog után csak harmadik lett. Na jó, Rebecca, nyugodj le. Te meg Noah, nyugodj fel. De a legfontosabb, hogy mindenki adja önmagát. Ha a hivatásos fotós jön, miért kell hoznom a saját sminkcuccom? A két nyakkendő közül melyik a szuper? A régi iskolai vagy a modern? Figyeljétek, milyen mutatvánnyal készülök! Adjuk önmagunkat. Ezt egészen komolyan gondoltam. Padodban ősz, Magyar hangok. Tolmács Márta. most a perc, a lámpa felgyúl, a híre lép. Barát István. Vár az új, ez egy más helyszín, ez egy szent Kovács Tani. itt az újabb szám. Előd Boton. Most aztán, mert minden, mi kint Berkes Boglárka. van, és minden, mi váratlan. Itt az újabb szám, egekben a példányszám, hogy ki, hol, mit csinál, kinek mi az Aktuális csízió. újabb szám. Fedőlap fiúszám. Hello, Diane Jeffries vagyok. Kérem, hagyjon üzenetet. Tudja valaki ki ez? Igen, ő Chantal, a kísérteties szemű modell, aki Berlinben futott be. Nem, ő Sárbat Gula. Ja persze, Sherbert Gulyás. Párizson kívüli. Amúgy afganisztáni és nem modell. Én is tudom. Egy afgán lány, akit egy fotós tett híressé a 80-as években. Kiváló példája, hogy egy magazin borítója milyen jelentős lehet. Mint Alfred E. Newman. Meghoztam a magazinokat, és ti vagytok a borítón. Mi? Azt mondta, meghozta a magazinokat, és ti vagytok a borítón, és aztán bocsánatot kért, amiért megzavarta az órát. Elnézést, de nem tudtam kivárni a végét. Ó, gratulálok! A City Ritmus nagyon exkluzív magazin. Az volt, míg nem kerültünk címlapra. Haver, mi nem is vagyunk rajta, csak te. Mi van? Az mindegy. Itt is rajta vagytok a borítón, látjátok? Úgy nézek ki, mint egy ingatlan ügynök. Mit számít? Csak a behajtáson vagyunk ott. Ó, te jó ég! A behajtáson ez egy arcul csapás. Az én arcom el is van vágva. Mennyi félbevágás. Milyen rövid az élet. Viszlát, tanár úr. Viszlát, Mr. Shepard. Várj, Rebecca! Mielőtt elmész, vissza akartam adni a fogalmazásodat a diákplágiumról. Köszönöm, tanár úr, hogy... Hé! 4-es alakja van az 5-ösnek. Mert az egy 4-es. Szuper! Rebecca 4-est kapott. Na, ne ünnepelj. Még soha nem kaptam 5-ösnél rosszabbat. Örülj neki, hogy nem 3-as. A netet használók azt kapták. 3-ast? Annál jobbat sose láttam. 3-as? Ez botrány. Talán valaki feltette a netre a dolgozatom. Ki? Azt nem tudom, de azt igen, hogy plágium történt. Valaki lemásolta a dogát. Bámulatos. A másolás csalást jelent. Szólj, ha ünnepelünk. Én itt maradok. Mondja el, mi ez az egész, és ki kell derítenem, hogy került fel a netre a dolgozatom, és abba kell hagynom, hogy bökölöm. Hé,
Nyugalom, Rebecca. Én ezt a csalás dolgot, amiről a dolgozatot írtad, szórakozásból És használom. szórakozik? Ne ítélkezz! Tudom jól, hogy a dolgozatod fent van a neten. Ez iszonyú. Az. Kitesz fel egy átlagon aluli anyagod a netre. De nem ez a kérdés. Nem. Az a kérdés, hogy elkapom-e a dolgozattolvajt, és ha elkaptam, megbeszéljük az osztályzatomat. Atyám, ez aztán a mutatója. Egész életemben címlapra akartam kerülni. Erre Noát választják. Még az ingét se tűrte be. Sok nagy sztár is került már a behajtásra. Leonardót 91-ben hajtották be, és minden jóra fordult. Kérhetek egy autogramot? Persze. Minden kívánságod váljon valóra, hogy a sztárok paradicsomába haladsz. Kedves! Kinek címezhetem? Nem, én Noára gondoltam. Én is rajta vagyok a borítón. De te ketté vagy hajtva. Csak nem az én fedő alatti fivérem és nővérem. Zavar? Ugyan már. Valaki autogramot kér tőled. Nem már! Nem is autogramot akarsz. Különben nincs is tollam. Bocs. Kérhetek egy képet is? Hát, nem okozhatok csalódást. Ugye nem haragszol, Michael? Ugyan miért? Egyáltalán nem ért még ma elég megaláztatás. Előveszem a címlapos mosolyomat. Nem zavarok? Halló, itt Diane Jeffries, a Cheesio főszerkesztője. Főszerkesztő... ezt nagyon öregít. Próbáljuk még egyszer. Hello, DJ vagyok. Most nem tudok a telefonhoz... Szeva! DJ vagyok! DJ vagyok! A nevem DJ, és nem vagyok a telefonnál, úgyhogy hagyj üzenetet! Ez elképesztő. Egy kígyó kihányt egy vízilovat a Dili tévén. Nem. Plagizálták a plágiumról írt dolgozatomat. Ez botrány. És vicces. Ez remek, Rebecca! Mi lenne ebben remek? Most a dolgozatom szabadon bóklászik a neten. Azért remek, mert lesz mit írnod a rovatodban. A plagizálás fontos kérdés, menj le a gyökerekig. Én már így is lent vagyok. Áldozata vagyok egy bűnténynek. Hát ne nekem mondd, az olvasóknak. Na,